tovább lehet mindig lépni, van folytatás, és áldjuk meg azt a pár percet, vagy a pár órát, amit bárkivel ad. Adatik. És becsüljük meg azt, ami ad. Mert valakivel, igen, pár percet ad az élet, valakivel pár órát, valakivel pár napot, valakivel több évet, vagy évtizedet, de Igen. hát az van, annak kell Igen. örülni, Igen. ami jut. Szia! Hát szia! Szia! De egy kicsit visszahúzódtabb, visszafogottabb lány voltam, tehát nem éltem olyan nagy társasági életet. Inkább egyetem alatt nyitottam jobban a külvilág felé. Tatai táborok is nagyon jók voltak. Tatai? Hát a tatai, ugye voltak ilyen vízügyes dolgozók gyermekeinek tábor, és nem nagyon életre szóló emlékek voltak. Én jártam úszni, de a fejemet mindig féltem a vízbe betenni, és ott például behúztak a víz alá, úgyhogy megfogták a kezemet, és onnantól kezdve nem félek. Igen? Igen. Tehát lehúztak? Lehúztak, és azt hittem, hogy ott maradok, hogy nem élem túl, mert úgy húztak be a medencébe, hogy valaki fogta a kezem, és nem engedte el. És direkt? Tehát Hát azért, direkt, szándékosan, mint az fiúk szórakoznak a lányokkal. De nem, tehát nem abból a célból, hogy megszokd a vizet? Nem, ez játék volt. Játék volt, de hát jól sült el. Rosszul is elsülhetett volna. Igen. De így utána már nem féltem betenni a fejem. És utána szerettem meg az úszást. De érdekes. Én ilyet még nem hallottam, hogy valakivel így kibabrálnak, és jól süljön el. Ez az élet mindig erről szól. Bármi történik az emberrel, mindig. Akár jó, akár rossz, azt bármire lehet használni. Volt-e még ilyen szituáció az életedben, amikor dönthettél volna úgy is, hogy na ebből nagyon szarul jössz ki, meg úgy is, hogy jól? Hát például, amikor elvesztettük az első gyermekünket. És az egy gyermek elvesztése vagy megerősít egy kapcsolatot, vagy teljesen tönkretesz. De ha az ember elfogadja, és örömmel éli meg azt a pár órát, ami adatott, akkor utána ezen túl lehet lépni, és megerősít mindenkit. És tudjuk, hogy ott vigyáz ránk fenn. De ebbe össze is lehet omolni, de tudatos döntés, hogy nincs értelme. Mert a mi útunk még folytatódik ezen a földön. Akkor még csak 20-27-es volt a hasampocakot, a terhes voltam. Csak sajnos vizelési problémák voltak, vese problémák, nem tudott üríteni rendesen, és egy idő után lehetett látni, ugye, hogy nincs magzatvés, nem termelődik újra magzatvés. És akkor utána meg kellett szülnöm, de én mondtam, hogy meg szeretném szülni, én nem szeretném abortusznak hívni, vagy korai szülésnek, hanem akkor megszülöm úgy, ahogy, fájdalomcsillapítás nélkül, hogy érezzem, hogy világra jött. És utána még életben volt, de már nyilván túl kicsi, meg minden. De hát láttuk, és eltemettük. És hogy szerettem volna egy csöndes templomot találni, egy zárt, sötét helyet. És az utcánkban volt egy templom, egy olasz templom, ahol még soha nem mentünk, mert másik közösségbe járunk, de akkor bementünk, én azt hittem, hogy egy csöndes, zárt hely, és pont keresztelő volt. És világos, tehát tehát láttuk a fákat, nagyon nagy üvegfalak voltak a templomon, tehát láttuk a természetet, és minden az, amire nem akartam most menni, tehát egy keresztelő, természet, világos, nem erre vágytam, de mindegy, bementünk valahogy, sikerült összeszedni magunkat, és utána a pap, akivel még soha nem találkoztunk, meg nem beszéltünk, odajött hozzánk. Pedig nem sírtam, nem volt semmi, csak ültünk, tehát hallgattuk, meg láttuk, figyeltünk, és odajött hozzánk beszélgetni és pár szót szólni, és ezek is olyan erős dolgok így az életre vonatkozóan, hogy tovább lehet mindig lépni, van folytatás, és áldjuk meg azt a pár percet, vagy a pár órát, amit bárkivel ad. Nehezen tudtam feloldódni, vagy megszólalni mások előtt. Tehát töri órán is, ha felszólítottak, akkor hiába felkészültem fel, bennem akadt a szó. Tehát minthogyha nem tudtam volna semmit, pedig tudtam, de nem tudtam magam kifejezni. És akkor az egyetemen mi volt az, ami miatt te kinyíltál? Hát a teljes szabadság. Főleg amikor kollégiumba kerültem, az első évben még albérletben laktam, és második évben felvettek az egyetemi vállalkozói kollégiumba, amelynek keretén belül kaptam egy kollégiumi férőhelyet közel az egyetemhez. Hát nyilván ez egy szabadságérzés mindenkinek. Tehát én nagyon el akartam itthonról kerülni. Utána már nagyon jó visszajönni, de nagyon jó az embernek kipróbálni magát. És elkezdtem itthon Magyarországon dolgozni. Elvileg még ahhoz, hogy befejeztek egy ilyen nemzetközi tanúsítványt, kellett nekem egy külföldi szakmai gyakorlat. És még megismerkedtem egy logisztikai konferencián a Danzoszos cégvezetővel, és aztán végül ott értem a diplomamunkámat,
és adott volt, hogy akkor ott folytatom, vagy arra megyek, ott kezdek el dolgozni, és arról volt szó, hogy Bécsben kezdek, megismerem az ottani controlling rendszert, és utána Magyarországon bevezetem. Na igen, nem, de óriási változások voltak, és akkor mondták, hogy nincs idő arra, hogy én most Ausztriába képezzem magam, hanem itt és most bizonyítsak, vagy nem. Vagy sikerül, vagy nem. Jó, köszönöm szépen. Akkor hajrá. Tehát sok munka volt. Mondom, hogy én itt most amit tudok, teszek, de még szeretnék egy külföldi gyakorlatot, mert szeretném befejezni ezt a CEMSZ-es képzésemet, ezt a külföldi képzést, és 2 év megfeszített munka után szóba került, hogy van lehetőség, hogy akkor egy gyakornoki vagy valami, vagy ilyen félidős állat, vagy projektmunkára kimehetek Svájcba. Volt egy ilyen újabb átszervezés, és akkor kellett Belgiumban, kerestek egy pénzügyi kontrollert, viszont a svájciak senki sem akart átköltözni Svájcból Brüsszelbe. Mondtam, hogy bármilyen feltételekkel azért nem megyek, majdnem egy évbe telett, míg kikerültem, és mondta, hogy akkor jó, akkor adok magamnak 2 évet maximum, és aztán utána vissza. De hát közben megismerkedtem a férjem egy DHL-es kollégán keresztül, tehát nekem a DHL mindent, a cég mindent jelent. Egy idegen nyelvű környezet, egy szűkbaráti társaság, ahova én nem tartoztam bele, de annyira otthonosan éreztem magam, hogy minthogyha ismertük volna egymást már évtizedek óta, vagy évszázadok óta, nagyon régóta. Mi volt a közös nyelv? A közös nyelv angol volt. Első körben az angol. Igen, tehát igazából a lakással találkoztunk, és utána az első hétvégét együtt töltöttük végig. Nem úgy közös, tehát vagy társaságban, baráti társaságban. Tehát így az egész bagás 15 ember így jött-ment folyamatosan programról programra, ahhoz képest, hogy csak egy ártatlan vacsorát terveztem. Így kicsit megváltoztatta a hétvége az életemet. Igen. Az életemet. De én mondtam, hogy én távkapcsolatban többet nem szeretnék élni, értem már, nem. Én vagy maradok, vagy akkor elköszönünk. És aztán így sikerült maradni. Augusztusban is láttuk először egymást, közelebb novemberbe kerültünk egymáshoz, és decemberben megkérte a kezem. Tehát anyuék még nem is ismerték, és már jött haza december 26-án. A mennyasszonyája. Igen. És most már 20 éve vagyunk együtt. Én tudom, hogy most már nem az angol a közös nyelvetek. Hogyan beszéltek otthon? Nálunk azért elég egyértelmű, hogy én a magyar vonalat viszem, ugye a párom a franciát. Korábban ugye volt egy közös nyelv angol, de mióta a gyerekek megszülettek, azóta maradt a francia és a magyar. És a férjed is elég jól beszél magyarul. Igen. Nagyon szerencsés vagyok, hogy megtanult magyarul az áldás. Igen, hogy érti a gyerekekkel folytatott kommunikációt. Sőt, annyira jól, hogy... Magyar állampolgár is lett. Milyen volt a 2 lánnyal a terhességed, meg a szülés? Hogy emlékszel rá? Igen? Igen. Voltam egy ilyen, ezen az ének programon, ez meg egy picit felszabadított, és bebizonyította, hogy semmi gond, hát csak énekel szívből, és az a gyereknek jó. Terhes joga, tehát nagyon sok mindent azért be tudtam illeszteni a napi programokba, vagy a hétvégi programba. Meddig dolgoztál a terhességek alatt? Vagy illetve hát hogyan tudtál otthon maradni? Hát ugye Belgiumban nagyon rövid a szülési szabadság, mert összvisz 10-15 hét, szülés előtt és szülés utáni szakasz, de szerencsére abban az időszakban német főnököm volt, és Németországban 1 éves a szülési szabadság, így elfogadta, hogy mehetek ilyen fizetés nélküli szabadságra. Mert ugye a kockázat megvan, hogy az ember elveszíti a munkáját, mert alapvetően nem jár 3-4 hónapnál hosszabb időszak. De az ember észre sem veszi Belgium, hogy valaki elment szülni, már vissza is jött. És katasztrófa volt a bölcsődei élmény, mert minden nap hívtak valamikor, hogy mikor menjek érte, mert csak karban marad meg, vagy csak hintában, tehát nem tudnak vele mit kezdeni. Na jó. És egy idő után mondtuk, hogy na jó, akkor felmondjuk a bölcsödét, nem, ezt így nem folytatjuk tovább, és elkezdtünk keresni egy embert, valakit, aki mégiscsak segít. Túlléptem azon, hogy nem szeretnék babysitter, mondom, jó, akkor inkább szeretnék, mert ez így nem megy. Voltunk este a Magyar Kulturális Intézetben, Brüsszelben, és ott így beszélgettünk mindenkivel, kérdeztük, hogy ismernek-e valakit, aki tudna vigyázni Feliciára. És volt egy lány, aki azt mondta, hogy neki van szabad ideje, ő önkéntes munkára jött ki, és hogy ő szívesen, hát mondtuk, hogy akkor holnaptól várjuk. És már a második nap a család szerves részévé vált. Hogy igen, nem kell óckodni mindig attól, hogy mi lesz, mert valahogy úgy, igen, az embernek úgy mindig valaki mindig segít, hogy így az úgy simán menjen. Így a munka, meg a gyerekek, meg minden mellett,
Hogy jutott időd a főzésre, vagy háztartásra? Amikor a legnehezebb volt, amikor a gyerekek, még az egyik 2, a másik 5 éves volt, és akkor igen, komoly pozícióban is voltam, tehát nagyon sok mindent kellett csinálni, és nem tudom, az nagyon nehéz volt. De megtanultam gyorsan főzni. Igen. Hogyan Van kell egy gyorsan főzni? öntött vasedénybe sok mindent össze lehet gyűjteni. Igen, és az a baj, hogyha nem alszik az ember, akkor nehéz. Úgyhogy az ember ébred gyakran 3-4 óránként észt, vagy sőt 2-3 óránként éjszaka, és mondom, utána teljesíteni kell a munkahelyen, meg még mindenhol, tehát az kemény, az nagyon Tehát ott volt, hogy nem láttam a számokat, meg nem tudom, mit csináltam. Tehetséggondozás. Hogy oldjátok meg a tehetségggondozást? Hát szeretni kell a gyereket, nem kell sokkal többet neki adni, meg szárnyakat adni. De aranyosak, mert néha ők mondják, hogy hát anya, hát valósítsd meg az álmodat, hát miért kell nyugdíjas korig várni? Mondom, jó, hát drágám, akkor igazad van, akkor nem várok még 20 évet vagy 30-at. Hogyha így visszagondolsz Igen, hát most már lassan 50 évre. Mi az, amit másképp csinálnál a mai eszeddel, a mai bölcsességeddel, a mai tapasztalatoddal? Én így elégedett vagyok mindennel. Köszönöm a szüleimnek a szeretetet, amit kaptam, meg az indítást, ahogy elindítottak, mert lemondtak értem tényleg sok mindenről, hogy én külföldön tanulhassak, meg utazhassak, meg mindent megcsinálhassak. És utána így örülök, hogy nem vagyok elszakítva Magyarországtól, tehát hogy olyan, mintha Magyarországon élnék, csak egy másik megyében, úgymond, nagyon gyakran, nagyon sok időt töltünk itthon. És a gyerekek is tökéletesen És a gyerekek is kötődnek, meg a férjem is kötődik Magyarországhoz, tehát számomra ez nagyon fontos. Mert ha ez nem lenne, akkor sok fájdalmam lenne. Mit szeretnél még elérni, és mire vágyódsz még? Hogy tudjunk jönni, meg hát előbb-utóbb hazaköltözni. Haza akartok jönni Magyarországra? Igen? Igen. Miért? Hát nagyon szeretünk itt, meg nagyon sok ember van, akit nagyon szeretünk. Máshol is az ember mindig ugye ott van. Férjed is szeretne itt élni? Igen, igen.